Hello! Üdvözöl mindenkit legjobb adásával, az Anime & Japan Critics. Mai adásomban ismét egy érdekes és eléggé romantikus történetet szeretnék foglalkozni, ami nem más lenne, mint az Eikoku Koi Monogatari Emma. Az Eikoku Koi Monogatari Emma műfajt tekintve a romantikus drámák világához tartozik. Maga történetünk legelőször manga formájában jelent meg méghozzá Kaoru Mori révén, aki 2002 és 8 között összesen két széria formájában 10 kötetnyi mangát jelentetett meg, hogy végül maga az anime is megjelenhessen két évad formájában összesen 25 epizódként 2005 és 7 között a rendező Tsuneo Kobayashi és a forgatókönyvíró Mamiko Ikeda révén. Történetünk a viktoriánus kori Angliában játszódik, melyet a nemesség irányít a technológiai forradalom és a gazdasági fellendülés közepén. Ezen korban találkozunk két főszereplőnkkel, az újonnan a nemesség körébe kerülő John család örökösével, Williammel, és annak oktatójának cselédjével, Emmával, akik a fiú egy látogatása nyomán szinte első látásra egymásba szeretnek. A fiatalok ezt követően gyakran találkoznak egymással London városában és a Kristálypalotában. Azonban társadalmi osztályaik közti különbségeik okán számtalan nehézség terül eléjük, mint családjaik, avagy kötelességeik nyomán. Ám a sok fordulatot és tragédiát követően sem csillapodnak érzéseik, melyek egy nap a társadalom által állított akadályokat is áttörhetik. Összességében nekem tetszett ez a történet, mely egyszerre volt fordulatos és érzelmes is egyben. Tetszettek az olyan fontos mellékkarakterek is, mint William volt tanítója, Kelly Stoner, aki egyben Emma nevelője volt. Ezen kívül Dorothea Mulders, valamint William apja Richard Jones is, és az indiai herceg Hakim is, valamint Eleonora Campbell és Al, akik mind kulcsszerepet játszottak a történet alakításában, és persze főszereplőink folytonos fejlődésében. Így ha ezek valamint a jó képi és hangvilág alapján kéne értékelnem, akkor az Eikoku Koi Monogatari Emma egy számomra 10/9-es sztori lenne. Amíg viszont belekezdtek, előre is jó szórakozást kívánok, és persze kövessetek engem a továbbiakban is. Sziasztok!